Sziasztok srácok, itt vagyunk egy újabb videóban. Ebben a videóban egy haverommal fogok játszani, aki nem lesz itt a videóban, csak így játékban lesz majd itt. Őket egy akar lenni, hát akkor szerepelj benne. Most egyedül vagyok még igazából a videóban, most egyedül leszek, én csak fogok beszélni, és szerintem rekordozni fogunk, akkor igazából azt indítok el majd, akkor nyomjuk a gémet, akkor. Remélem tetszett a tegnapi videó, amiben hallottátok ugye, hogy a csongi akkorát düvögött, hogy azt a kurva mondom. Na, kifrendelt be közben. Hogy nézem meg. Ez ki a szar? Szabó Pisti. Hát itt vagy a videóban a Gigi. Anyának, hogy van már meg ez a skin? Hogy a gyászba? Hát és srácok, lehet kilépünk a klubba, azt átlépünk az álmon. Hát ahol így megkapjuk meg Tomát már. Lehet már 50 lennék a klubban már. Jöttek. Ha nem tudok menni még. Belépnék egy ilyesmi ide. Ja, de már 50 ember van. Hát akkor nem tud belépni. Ja, hogy itt ilyen van. Elnézést. Kicsit kell. Neki. Rohadt mindegy neki. Nem maradt annyira bele. Úgy jöttek a izét. Hát még azért mi messze vagyunk azért még tőle, de már közeledünk hozzá, közeledünk azért. Igaz, nem annyira sokan mennek benne be a klubba, de hát itt is adunk, hogy a felejtő izé. Jó, és akkor klasszik, igen. És akkor két ember átállítom. Jó, és akkor rakunk neki párpazsát, már nekik mondja. Amit pajzsot kiveszem, nem kell, mert nincsen úgyse senkinek pajzsa most. Nekem sincsen. De mindegy is. Behívom. A Gigi amúgy neked megvan az izébe. Az a skin már ilyen gyorsan, hát csak az a baj, hogy többen nem vannak, és nem biztos, hogy beengednének abba a klubba, nem tudom. Beléptem a másik számítja izére, amit tudok volna talán. Hát ugye nekem már megvan egy az előző skin, ugye. Most volt ugye az előző seasonben. A lengyel klubban megcsináltam. Csak hát az a baj, abban nem voltak annyira online-ak, és léptünk is ki onnan a csonkival igazából. Azért kerestem ezt a klubot fel. Hát itt azért vannak azért online emberek, szerintem azért többen vannak. Azt orvod, hogy ki az skin azért. Jó néz azért ki. GG a gyereknek ezért megszerezte. Hát ezért jó az. Igazából az most így a mostani skin ugye, hát nem a legjobb az a fókusz skin, de jó lenne megszerezni azért. Meg ezt a bye-bye zászlót, az biztos használom akkor. Na, és akkor most már gyakor... Na, hát milyen jutok őket be, de gyereket, és szépen vasszal. Én nem tudok labdázni ennyire jó, csak most rivándozni tudok jól. Grúgni tudok azért. Annyira jól igazából. Nyilván ugye a hangminőség miatt ugye nincsen ez a Stumble Guys-ban, most ugye ezzel is jöttem azért, hogy de hogyha a csongnak normálisan akarjuk hallani a csongnak a hangját, akkor azért normálisan tudjátok hallani, ugye, hogyha a zene megy rajta a játékban, akkor nem hallatszik normálisan a zene. Közben nem tudom miért csinálni ezt a szívós olyat, de mindegy. Na, Wave 12-nél tartunk már, Wave 13. Hallottam, hogy közben rivánozott. Ugye hallottam már a hangját. Hát a haverom az Arvanda láthatok, hogy ez mennyire hallottam. Éj, Wave 15.
Gyerek, amúgy videón kívül, a gyerek, akivel voltunk az Armen, tudjátok, aki benne van tegnap a videóban, látta tegnap a videót, az Babe 17-ig jutott max, hogy a legtöbb volt neki. Most ez az új animáció, még ez a nyertes animáció ez amúgy. Hát ja, igazából ja. Nyújtom is a kört. Jó lenne, hogy egyszer egy magyar klubba belépni amúgy. Csak annyira de nem adja ki, inkább ilyen angolokat szokott kiadni amúgy. De most igazából nem magyar klubban vagyok én sem most igazából. Aki srác egy bagger friendezni, nyugodtan friendeljen be lehet, ott van a nevem igazából volt az a cél vége. Meg a klubba is beléphettek, mert ha valami új klubban vagy valami, akkor úgy be fogom mutatni. De hát aki befriendel, és már úgy is fogja érezni, hogy izét lenne. A videóban még ugye nem használtam a speciál skineimet, mert ugye nekem mondtam, hogy van egy speciál skinem. De ott az mindegy. Majd egyszer lehet azokkal is játszok, de hát ezzel nem szoktam annyira játszani mostanában, már inkább ezzel a skinne nyomom, ez ritka azért. Ezek a skinek ritkák az ilyen, meg amúgy is ez jól néz ki ez a skin, még ha egy legendary skin, ezt mégis használom. Ezzel döntöttem meg a 140, ezzel csináltam meg a 143-as rekordomat is. És akkor nincsen videóm, hogy megcsináljuk, pedig amúgy annyi a rekordom, csak ezért nincsen már a videónk. Ezt Gyongival csináltam meg még egy múltkor is, szóval csináltam meg ezzel szemben. Ha mentünk volna így, csak én valahogy kiestem, valamikor most már melyik részén estem ki már. Vagy ő esett ki, nem tudom már. Ha mentünk volna tovább is amúgy, csak kiestünk arra. Jó, nem akartam kívánni, de mindegy már. Véletlen megmondtam. És nem értem miért. Ja, nem tudok, hogy hát, de meg, mi a fog? Az már megint miért esett le? Úgy esett ez le. Hol esett ez le? Ezt az egyet nem értem. Hol esett ez le? Szeretem egyet nem tudom mondani, hogy ez hol. Ugyan esett ez le. Na, mindegy. Vérgen. Ez 14 perces ügyedő srácok, ugye, így szokott lenni. Tovább nem lehet be egy elkurulni, már ide van ugye telefonszám megoldás, vagy én nem hordtam volna, ezt ugye most elmondom újra igazából, még utoljára is, hogy nem tényleg akarul YouTube csatornát csinálni, és például van neki, és nem tudja meddig perces lehet csinálni, hogyha akar videót feltölteni, 15 perces engedő, utána fel akarsz tölteni, akkor meg YouTube izé kell hozzá, meg kell adni neki a telefonszámodat, de nem akarom egyre megadni a telefonszámomat még azért a YouTube miatt. Az egy hosszabb videót csináljuk meg, még nem. Az nagyon szép szám! Wave 2. Legfaszább szám. Hát nagyon jó volt. Nem értem, mi volt most, majd nem mondja úgyis. Majd írd le kommentbe tesó, hogyha itt vagy a videóban és nézed majd, akkor írd le, hogy milyen estét ki, mert nem értem te vagy ide. Most így mi volt. Tehát ezért nem laggolt volna. Ugye kilépett valami. Mi lépett ez ki? Na mindegy. Mindenki offline, hát akkor kilépek innen addig. Mi akaratot csináljunk. Nézzük, hogy jobb klubot amúgy, hát találkozhatom így. De most mondjuk az nem a legjobb amúgy, hát tudom nem a legjobb, de ez van most. Milyen jó klub. De ezek nem olyan jók, ezekben meg ilyen kevés pontok vannak. Ez ki nem itt lenne erre felé már. Itt lesz egy 8000-nél. Roblox 15-en miatt, majd megnézem. Még 278 000 kéne esni, hogy tehát. Klubot még az jó lenne, mert az már közelebb lennék azért már végéhez. 7000 van ez. Ezek a klubok nem olyan jók ezek. Ezeket bead a játék. Ez is jó. 440, hát ez nagyon kevés.
szóval. Biztos, hogy annyi alapot nem lehetett, akkor nagyon kevés pont van abban. Azért kéne, amiben több vannak, azért sokan játszanak is. 5-en attól biztos, hogy nem kéne körül. Kéne a magyar is meg, de sokan is vannak benne. Tehát ezek a klubok nincsen ennyire jogos. Nagyon fosokat ad be. És 3 ember. Ezzel mit csináljak? Nagyon rosszak a klubok. Legalábbis így most neked bead nagyon szarok. És itt tartanak valahol még csak 4000-nél. Ez olyan fos szar akkor még. De megint nem több van ezért pont benne. Ezzel nem csinál sok annyira. Ebben még kevesen vannak. Ebben 15 000 pont van már, nem tudom. Hát nem a legjobbak. Furák vannak, nagyon rosszakat ad be. Ha lennének azért valamiből többen is azért. Ezzel ilyen hülye kupokat ad be, amiben nincsen soha. Nézzük rendet, hát találkozom volt. Jobbat tenném, ez se a legjobb klubom. Ez az első klub sem volt jobban annyira. Ezek már 2000 valamire tartanak. Már 19 ember van benne. Itt ez 25 000-nél tartanak, ami nem igaz. Ez jó van. Átlépek inkább abba. Itt tartanak erre föl, akkor szerintem. Fordítanak erre felé. Akkor átmegyek inkább abba, inkább ebből loginolok ahhez. Szerintem ez a klub, ez olyan jó. Nem tetszik annyira már. Azt hiszem ez jó, de 12 emberre így. Mit csináljuk én ezzel? Na, mindegy, akkor átlépek a Dolphinnemhez. Nem tudunk. Így már maxos ugye. Itt nem peletlen. Akkor bejöttük ide jó kis championos csávóhoz. Ha jól gondoltam, itt vannak erre már. Na ez már jobb. Igaz, most egy gömbet nem kaptuk meg, de hát ez nem baj. Ezek már nem banának, azért látszik. Most nullába kezdünk ugye. Ez itt látszik azért, hogy van aktív a hása. Igaz nem magyar klub, de legalább van aktív azért. 16 streakig van a gyereknek. Most faszol. Itt látszik, hogy jobban állnak, már lehet ide kezdeni az elején becsülni inkább azt. Ha ebben állhatunk volna. Jó ez most, jó ez még a klub akkor. Na mindegy, akkor én megyek srácok, na. Akkor remélem mindenkinek tetszett a videó. Lájkoljatok be és jelentkezzetek föl. Én ezért csoki voltam. Sziasztok!